magával foglalva magával. Jó, de jól néz ki ez a baba. Ma pedig azt bizony a számom. Azaz, ügyes vagy. Azaz. Hogy most nem tudjuk, hogy lusti, vagy mi baja. Tudod, őket mondtam, Hollandiában laknak, és ott nincs sem. Erre faceva caro venire in Olanda, ugye, ma te mondtad, hogy van ott, jött valaki egyszer onnan Hollandiából. Igen, és ott van egy kapcsolatot, igen. És ott ugyanez van, meg az semmi. Én kérdeztem a tornászról, de... Nincs. Ő mondta, hogy miért nem megyek ki, mert még olvasni. Igen. Hogy menjek ki, miért? Hát ott neked doktor azt mondta, hogy minden rendben. Hát hogy mondhatja azt, hogy minden rendben? Nem, azt mondta az orvos neked, hogy minden rendben. Hello! Harry! Indulás! De nem fáj neki, mikor... Hát most sírna. Várjál, mert örüljön, hogy ide jöttünk, mert a kórházba. Когда ты duceam la spital, plângeai și îi faci acolo. Jaj, de édes! Jaj! Nézd már meg, de édes! Istenem! Áldás kicsikém. Rájöttél már? Laura, nagyon jól meg kell nézni, hogy csinálják. Majd megmondja nekem, hogy olyan, hogy majd mit kell házi feladat. Számosztó. Ezek így preállszában. És főleg a bal oldal. Pátia stângă. Itt kell. Leneső. A kéznél nincs N-are forță. În stânga? Igen. De lehet, hogy azért is volt abban ott a bőrben. Ja, berakta a izébe mi a fene már? Járókkal. A kezét Most folosește mâinile. Berakta a comba. Lehet, hogy azzal átott neki valamit? nem látom. Ha nem, már régóta nem tessük. Cici, bravo! Acum plânge că nu vrea să facă, deci nu doare. Jól van, kicsit kérem. Jól van, relaxál. Támasztok. Jól van. Fáj neki valami? Nem. Szokatlan. Nem ismeri ezt a mozgást. Mondjad, mit segítsek? Szokatlan. Ne félj arra. Nem fáj neki. Nem, de câteodată mă gândesc că când o pun pe burtă și nu vrea că plânge, poate că o doare ceva. Ja, hogy amikor ő hasra szokta tenni, és ugye akkor is sír, hogy ő már attól fél, hogy nem fáj neki valami, azért sír. Tehát nem fáj neki semmi, csak Mert nem akar a fáj. hasra. Nem, gondolja, hogy van nincs valami benne, hogy fájjon. Nincs. Nem fáj neki De semmi. nem fáj sem. Hát akkor az sírna akkor is, ha nem raknál fel. Édes kicsikem. Gyenge az izma. Gyenge. Majd meg Gyenge az idején, izma. hogy mit kell csinálni, házi feladatot. Kapsz házi. Hát gyönyörű vagy. Ugye elérhető ki, nagyon jó. Kiskorám. Azaz, gyerünk. Gyerünk. Azaz. Azaz. Gyerünk. Gyere. Azaz. Gyerünk. Azaz. Azaz. Gyere édesem. Azaz. Sétálunk. Sétálunk. Egy kis Nem jól a kezük. Nem rakja, igen. Azt mondja Ibi pont, hogy nem használják kezét. Jó. Azaz. Ezt sokat kell majd csinálni vele. Azaz. Gyertek, drágáim. Szóltalak lenni. Séreményedőlek. Nagyon gyenge nekem a medenceizma, a hátizma, és a kéz gyenge, nem bírja. Gyenge. De mikor karmol az arcunkban, akkor van Erő. Az használat, izomerő kell, hogy kitámasztva. Igen, arra. A stabilitás, hogy ugye ő fekszik. Az, hogy ő megfog, az egy használat. Az izomerő, amikor megtartja. Igen, aznak igen. Látod, a kis derekánul. Igen. Hátizma. Vettük észre. Igen. Nagyon gyenge, nagyon. És a medence csúszik szét. De Clementina.
Laura, Robi și eu suntem aplicați de spate, explică-i. Ja, hogy amúgy ez lehet, hogy egy genetikai is, mert ő is, meg ugye unokkanővérem is, meg van egy unokabátyám is, mindegyik őnek tehát ilyen kicsit nem fúkos, hanem így meg van dőlve, nem? Ez akkor is gyenge. Tehát... És úgy gyenge, iszlám. Sokszor, mikor megyek a férjemmel, az utcán mindig azt mondja, hé, a hátodat egyenesítem egy pár percig, aztán megint De görgélni. ez csak rossz szokás szerintem, nem? Azaz, egy rossz drágám, szokás. azaz, ügyes vagy. Azaz, kicsikem. Jaj, de szép. Jaj, de édes vagy. Most nézd, zsokolna. A játékban. Azaz. De bírom a haját. Nagyon bírom. Levágta neki Nagyon hátul, édes. annyira bekócolódott, Kis de Cleo. nem vágták le, mert hogy tudjon neki Nagyon két jó. dolgot csinálni. Mindig csinálunk neki két szoftot. Melyik részén éltek Hollandiában? Kell a graniță cu Germania. A német határral közvetlen szinte a közel. Tehát 20 éves történet. Dingsperlo. Ah, No. Acolo facem noi, ăla e mai mare. aha. Dar aparținem și de Dutical. Dutical. Viszont akkor ez most ez azt jelenti, Hagyjad. nem baj, ne adjam? Hogy viszont akkor ez most ez nem elég neki, ez egy torna, nem? Nem. És akkor mi legyen? Meddig vagytok itt? Hát ő keresztanyám Romániában lakik, ő ott van nála. Igen. Hogy Romániában van a kicsi? Nem. Én meg voltam operálva most. Sérvel műtötték, És anyu nem tudott jönni most, mert a háznál lakik, és csinál tűzet. És nehogy megfagyjon éjszaka. Na, a férjem hétvégén jön haza csak, tírsofőr, kamionosofőr. És mondtam Laurának, hogy inkább operáltassa meg magát nálunk, Nagyváradon, mert van egy... Mert ő nem tud jönni, és akkor én jöttem ide a kicsivel, és ő most tud Jó, anyu de azért vigyázni is, a mert kicsire. tanáltam azt a professzorul ide. Mama, de nu așa trebuie. Ő nem tudott jönni a ház miatt. És valaki kell emeljen a kicsit az ölben. Igen, és ő sejtett De. Na, 16-án megy vissza. Te is mész? Igen. Vagy maradj? Hát maradj itt az uncsi tesóiddal. És Romániában nincs ilyen? Nem tudok róla. Nincs? Nem tudok róla. Nem érdeklődtem. Nekem olyan furcsa volt, mikor mondta Clementina, hogy jár a gyerekükkel. Teljesen új volt, vagy hogy mondjam, meglepődtem. Mikor láttam, az ő gyerekükkel irigyek voltunk. Mondom, 2 hónappal fiatalabbak, és mászkálnak, és friss Zenék, imádni valók. Mondtam, Klemi, irigy vagyok, irigy. Mondtam, hogy mindig megyünk tornázni, és már... De nem tudtam, hogy ennyire. Rég mondtam, hogy szerintem Krisztának is kéne, Csuka! mert nem csinálta azt, amit kéne. Milyen furcsa. Nu este la noi acolo în țară să deschizi ceva pentru copii care plâng foarte, foarte mult și cu masaj și ce știu ce le face. Nu știu, că n-am fost înăuntru, dar acum să deschizi ceva nou. Poate că nici nu-s holandești, poate tot altceva, să nu știu. De
azt mondja, hogy nincs semmi, ott van valami, ami most megnyílt, de ilyen... A gyerekeknek, amíg nagyon-nagyon sok sírnak, és valami masszíroz. Nem látom. Nincs, tehát államilag nem volna vele. Igen, Nem, mert ők de nem azt is- mondják, hogy úgy van, ahogy van, mert jól van. A hollandok sem, és az angolok sem. Erről Dobszás állam. Nem szabad čaj, csak bilek ne ramaj kut, nada je dvoje, aja. Sülemlésen. Nizlava je nada je dvoje, se li daš čaj? Luka naj dvoje, nu i bine se daj, ka nam... Ona di kimen, kad ne ramaj ni kut. Ja. Onda je. Te nije dakle unes kut, ti ga ćeš magazinom vam dajati elastik. Mami, nem kell. Nekem német, Ruszki. ugye csak is Németországban, tudtok róla, ott van, de és azt hogy tudnánk, hogy hol? Indoktor olyan? Akkor jeste, csak Két dolgot tudunk tenni, 16-áig jöttünk, megtanítunk. így, hogy így szervezünk. Hát többször gyertek. De az a baj, hogy 90 kilométerre vannak. Ja, hogy mentek is már. Igen. Én azt hittem, itt maradnak nálad. Nem. Ők csak úgy mára átjöttek, majd mondtam, hogy gyertek. Csak majd, ha maga tetszik mondani, hogy masszírozom, vagy De hát valami, vagy... Megmondhatja, de nem biztos, hogy... Ó, Csuka! Bravo! Così, sarà come tu, sarà io. Októberben volt egy éves, akkor Mit ültál faként, egy lehet, hogy év elföldi és vele? lassan 10 hónapos. Még kúszni sem nagyon. Annyit, hogy ül magától fölül, nem? És szingoresztől szemekről beszél. És numerem bácsi csak fölül, ennyi. Nasco sei creato. Nasco meddig lenni. Na. Ügyes vagy, szívem. Jó, Jó, akkor megtanítalak. Jó, gyere. Menj oda és megtanít. Csak annyi, hogy most frissen van műfel, nem Akkor kit tanítsak meg? Téged tanítson meg, vagy itt tanítsa meg? Itt tanítson meg. Dutya. Téged? Jó. Mert nem fogod tudni emelni, mert valószínűleg, hogy tartani kell, emelni kell, akkor te most nem tudod. Majd nem fogod, hanem te meg ott meg. Elég húszosan tudod. Mama fog most kínozni rádám. Mamásra fog szarazudni. Próbálj meg, mutasd meg. Mert a húszás. Nyugodtan. Össze. Felfújj. Fal felé. Fal felé látjuk, hogy nem. Azaz. És segítsük, hogy húzza magát a kúszáshoz. Merda singura, nu m-am oprit, deci o lași pe merda singură. Îi ții talpa și îi împingi genunchiul sus. Guri. Numai unul, csak egyet, csak egyet. És váltunk. Odată unul. Azaz. Celălalt o Nézd lași. már meg, mi van. Azaz. De a másik lábát tolja, vagy mit kell csinálni? De ott is Ő nem tudja. De ne tolja? Neki tolnia? Igen, segíteni. Igen. Mert azt nem
látod a kezét. Nászú. Jó. De nem. Így. Már nem van vissza. Ja. Emelsz ki. Nézzük már. Ez az. És erre vigyázz. Ez az. Sofia parla, Sofia parla. Előre hátra. Un film già c'è fatto come ha visto lei che non si. Leganom. Della fondo sì, un fatto sul spazio. Iau. Numai să ai fii atentă ca mâinile să Mama, ridică-te. Semmi baja. Așa au făcut și Semmi baja. Io. Semmi baja. Laura. Jó. Dar plânge, dar nu e. Laura, nu înțelegi că toată e... Zóra, töröd. A Hollandiában találtok egy gyógytornászat. Nem, ő most sajnálja meg, hogy nagyon sír, de ő azt hiszi, hogy fáj Nem neki. fáj neki. De biztos, hogy nem fáj neki. Azért sír, mert neki ez a mozgás ismeretlen. Igen. Új. Meg ellenkezik, nem akarja csinálni, és ideges, de nem fáj neki. Semmi. Akkor nem hagyná abba most, azonnal abba hagyta. Ne ültessétek. Ne üljön, no furte fund. Tegyétek le hasra, és hogy magától jöjjön rá. Látod? Meg kéri a segítséget azonnal. O pui pe burtă și lasă să forțeze ea singură. Plânge, dar n-are ce face. E foarte slab. Și aici și spatele și mâinile. Și dacă ea nu se forțează, nu să-și facă Jaj, de mesesztél. Deci acum trebuie să rabzi, că poate o să plâng o săptămână, două, dar Igen, își revine. igen. Decât dacă tot o ajuți, atunci Ha o să fie jó așa. idő lett Când volna, o să fie akkor mentem mai volna most szeptember 2-án, mikor Laura meg volt Így fúj, zsókul, így fúj. De a hogy itt sérbe. nu pune. És most mennyi meg volt ültetve itt Și e sérbe, foarte slabă la és mondtam, nem coloană. tudok menni, mert hideg van. És nem tudom hagyni így a házba. Akkor ezt kell csinálni, ezt a lábával, meg Igen. azt, hogy fölhúzod, és akkor egy kicsit előre, hátra. Hagyjátok, mert így fogja erősíteni. Igen, és akkor egy talán Hagyjátok. Nézd le, hason. Ide is zsókul, így fástja. Jaj! Baba! Nagyváradon készen van a szép utca? A Hogy? sétáló utca készen van? Nagyváradon az a Ăla, utca. ce stradă e? E făcut de mult. Centru, Centru, igen. principala, e făcut. Hát nem voltam már régóta. Egy 3 kilométerre Nagyváradtól lakok én, és most amióta a Laura nálam van, annyit, hogy megyünk vásárolni haza. Nem voltunk a főutcán már régóta. De biztos kész van. Gyönyörű lehetett. Én akkor voltam, amikor fel volt szedve a kő. Igen? Hát én nem tudom. De az régen volt, az mikor? 6 éve. Ja, hát azóta már megvan, persze. Én azt hiszem, hogy most. Nem, most ki szombaton nem. De most Romániában. nézd meg fölült. De láttam, hogy úgy föloldal a fekvésből. Nem De és akkor ilyenkor vissza hasra, vagy mi? Gyönyörűen szépen beült zébe. A gyereknek Acum au stat megmutatott, foarte bine. mert ugye ebből az Așa trebuie ülésből să jön. fie. Aha. Și de aici începe să împarți labe. Deci așa trebuie să fie. Látod? És ebből indít, mert ebből sehova nem tud mozogni. Igen. Așa nu-i voie să stea. De-aia nu-i bine să o pui tu pe És fund. látod, gyönyörűen bemozdult. Mindig hason. Igen, és majd ő. Nézzétek? Că vezi, așa trebuie să facă, că de aici pornește. Dacă o pui așa cum ți-a arătat ca o Da. păpușă, de acolo n-are ce face. Numai se oprește și Nézd meg, așa ebből stă tud. bine. Ebből semmit nem tud, semmit. Csak hátra. Nézd meg. És zéből fordul rá. A gyereknek egyszer megmutatott, tudja. Da, odată îi arăt și deja știu. Lita! Látod? Be is húzta azonnal a lábát, és ebből tud. Hogy nem? Gondoljél. Tessék! Nézd Hogy meg! van? Elvadott? Ez volt egy szabályos.
És stressz a fácska. Látod? Gyönyörű. Nézd csak. Szentít, odátolja látos, hogy a zsásat, és minek a jár. Tiéd, édesem. Jaj, de szép vagy. Gyönyörű vagy. Igen, és hagyjátok így játszani. Deci așa o pui pe jos undeva, îi pui o plapumă sau Da, ceva. că îi punem Îi pui plapuma. jocul și o lași așa pe bur, deci nu o mai pune în fund. Azaz? Aha, Jó, aici. semmi baj. Na, hai! Jaj, de szép vagy. Ennyi szépség egy családba. Încă seamănă cu femeia Crista, la polare și la asta. Dehogy is. Nu vezi? Azt mondja, rád hasonlít Krisztina. Ő? Lehet. Nagyon szép vagy. Meg a színe. És igen, neki tetszik, hogy ugye ő is barnább, ő Kriszta is, és akkor arra. Óriási szemei, mint a Mi most bocsi. megyünk ki Szalontára szombaton, ott a Bőtje atya árvaházába. Viszünk egy csomó adományt. 93 gyereket szedett össze itt Szalontán. Nem tudom. Și ce face? Îi duce mâncăruri și din astea. Bőtje Csaba. Igen, szombaton. Innen Csabáról megy ki egy nagy adomány, meg egy egész nap olyan alkotóját. De miért Romániában? Mert itt is Magyarországban vannak sokan, amik... Akik rászorulnak. Azért, mert hogy ott ennek az egyház, aki ezt szervezik, itt Magyarországon azért még van állami támogatás, Romániában Deci nem aici kap. îți mai dă statul, în România Az nu-i csak dă statul. adományból tartja fönt Deci, ez az atya. Ajutor, da, da. Da. Că aici cine are nevoie îi mai dă statul, dar în România nu-i dă statul la cei care au nevoie. Și de-aia ajută biserica și în asta. Și ei duce o mașină. Hogy ott nincs. Laura se Nem filmează? Cred că da. Jó, na gyere drágám. Hopp. Szóval miért vagy? Igen, de most No, megint lehet. nem jól ül, mert teljesen elengedték most magát. Aha, Nézd csak. viszont jól. Azaz. Szép volt. Igen, igen. Szép volt szívem. Ja igen, és mindig csináld így, hogy a játékot úgy rakjad, Nézd. hogy ne érj el, hanem hogy ő menjen utána. Dar tot pe burtă. Nem baj. Hát innen fog majd elindulni. Tehát, hogy ne add oda neki a játékot, meg ő el van, hanem úgy mindig tegyed neki távolabb, hogy menjen. De neki mindig az kell, amik... Messzebb van? Igen. Nem baj. És megy oda? Hát Forog oda hozzá. igen. Forog. De mindig az kell, amik Gyönyörű. departe. Aha, nem baj. Oké. Csak hogyha mondjuk látod, hogy játszik valamivel, akkor elveszed tőle arra. amikor Laura szülte Krisztát, maradt hasa, és akart venni azt a... Hasleszorító. Igen, és nem lehet kapni, meg van tiltva. És akkor az élettársa elment Németországba, hogy vegye azt a gumi... Igen. Igen. Hogy is mondják? Még általában még az édeskömény Olyan teje is be van furcsa. tiltva ott a hollandoknál. Igen, miért? Az édeskömény, azt se adhatod a picinek. Nem Hát mit szabad. adhat? Semmi. Nem, csak A tejet. tej, vagy a mások a pudra. Csak amúgy ai voi de marihuana și de astea înainte de ceai. Da, igen. Nem, Hát nem biztos szabad. annak van izéje, a tejának nincs. Például, ha egy kicsi csecsemő, vagy egy gyerek, Egy újszülött. köhög, és nehezen Szakad föl. hallod a füleddel, hogy Száraz. igen, nálunk Nagyváradon, Romániában van az az aerosol. Nem tudom, hogy mondják, hogy... Hát ez a pumpás. Igen, amiken van az a... És szívja a Inhalál, gyerek, ilyen aerosol, inhalál. úgy mondják. Inhalál. Hollandban nem. Azt mondják, hát adja neki egy kis kupót és kész. De miért? Nálunk az orvosok nem hagyják úgy a gyereket, mert maradhat A tüdőn. a igen. tüdőn valami. Jó, más. Igen. Ott. Voltunk It's vásárolni your Laurával, window. tavaly, It's csak your ilyen hideg volt. living. Laura, hogy Yeah, volt yeah, azok a gyerekig? Sapka nélkül, ilyen kis gyerek, mint Kriszta, sapka nélkül úgy mentek a szülők,
vásárolni a gyerekkel. Volt például egy 14 éves, 15 éves jány, nem volt harisnya a lábán, és valami csizma. Eddig érő nadrág, de nem volt az a nylon. Lehet, hogy te is így mentél, mikor 14 éves voltál. Moszkóba. Ez egy természetes szelekció akkor. Az. Mink jól fel voltunk költöző, néztük Laurával, de Jézus Mária, ezek nem fáznak. Akár mennyire megszokott Dar și în Anglia. În Anglia. Iarna era un balerine, Angliában volt egy idő. în balerine și în geacă și vara era în cizmulițele alea de blăniță care au mai multe fete care e la modă. Ja igen, azt mondja, a csajok úgy öltöztek, hogy télen egy ilyen kis, tudod, ez a balerina cipő, meg kabát. Nyáron meg fölvette a csizmát, meg Azt a bundas csizmát, amíg mindenkinek meg van most az most. divat, tudod, és akkor azt vették föl, és Akkor ért oda a divat. Gyerek. Hát az angoloknál sincs gyerekkultusz. ott se foglalkoznak a A babával. lányoméknak egy barátja Filip kiment Angliába dolgozni, ő főzgazdát, de nem kapott állást, és elment Baby Csősznek. Igen? Egy angolhoz, de szeret főzni, meg minden Balázs, tehát elküldve látni a gyerekeket. Aha. Ari? Jó, oké. Felétek is küldöm, jó? Astea toate din Olanda, adică sunt, știi tu, astea de Nem, nincs second hand. nála. Și astea sunt aduse din Olanda, Da? jucăriile. Dar Dar și m-am uitat, nouă, că suntem din țara noastră. m-am uitat și n-am găsit la niciun second hand, n-am mai găsit. Uite-te și tu acolo când o să fii acasă. És képzeljétek el, Tényleg, hogy hogy kiment, és 3 gyerekhez vették föl, egy elvált asszony. És, de nagyon jól álltak anyagilag, volt a nagyház, ott lakott az asszony, Balázs a 3 gyerekkel, meg úgy a ház végében egy kis házba lakott. És hát Balázs nagyon szeret főzni, meg minden, elkezdte a gyerekeknek főzni. A gyerekek elkezdtek hányni, nem eszik. Nem ismerték a főtt kaját. Csak a kartofi prăjit, a Sőt, salcamot. krumplit, csak egy Nem, meg azt a fejben áztatott Cereale. műzliket, meg ilyen Igen, igen, portrét, igen, műzli, meg ilyeneket. ilyesmi, igen. Reggel, délbe, este a gyerekek azt tették. Akkor Balázs átszokatta őket kajára, 3 hónapig ő csak fogdosta őket, mert nem adott nekik más tenni. Az anyjuk havonta egyszer telefonált le Balázsnak a kert végében, hogy akkor átutalta a bérét. Ennyit tudod a gyerekekkel. Că ai înțeles? Că Maică sau dat mama, nu, un prieten de-a lor, Nu știu. Ő ce? mesélte, hogy az angol gyerekek nem esznek főtt kajákat. Că s-a dus un prieten de-a lor în Să aibă Anglia, grijă de copii. de 3 copii și măsa stătea în casa mare, în spate avea o căsuță mică, acolo le băga pe copiii ei, cele 3 cu ăsta, cu Cu babysitterul. Da. Și ăsta l-a învățat să-i facă să mănânce mâncare și ăsta și măsa, adică mama copiilor, odată la lună o sunat și atunci au zis că vezi că ți-am trimis banii în bancă. Deci salarul, atât s-a ocupat de copiii ei. Ennyi volt az érdeklődés. Volt a gyereknek szülinapja, Balázs sütött neki tortát, a gyerek azt se tudta mi az. Meg hívta az anyját, hogy jöjjön már a gyerekének a szülinapjára. Mondta, hogy nem alkalmas, mert nagyon fáradt egész hétvégén a lakásba volt. Kapott együtt. Neki nem alkalmas. Kapott egy szerepjárót, és azt csinál a gyerekekkel, amit akar, az ő bére, meg a gyerekeknek a háztartással külön pénzt adtak oda, azt viszlát. Lăsată. Mă lasă, merg.